És akkor amire szükségünk van, maga a szűrő, amit be fogunk rakni, újonnan, teljesen új. Én szoktam kesztyűt használni ehhez a művelethez, illetve kellenek ehhez már szerszámok is. Ha jól emlékszem, a Trox fejű kell, de amikor leszedjük, akkor majd úgy is mondom, hogy hányas fejméret kell hozzá. Illetve ilyen törlőkendő, és áttöröljük ezt is, hogy a benne lévő port a műanyagról eltávolítsuk ki. Szóval akkor kezdjük el ezt is. Szóval akkor én szoktam kecsét húzni hozzá, amikor leemelem ezt. A légszűrő ebben található bent. Itt 4 ponton van rányomva. Ez a műanyag burkolat, ezt csak föl kell emelni. A lényegében itt van 2, és itt van 2, amit tartja. Így. Így. Illetve még van itt benne egy cső, ezt itt ki kell húzni. Ezt megmutatom. Szóval még itt van ez a cső, ez megy be ide. Ezt innen csak így szimplán, így mozgatva le kell róla húzni. És ennyi. Kihúztuk azt a csövet a helyéről. És akkor még itt hátul van 2. Már csak egy. Így. És akkor lényegében ez le is jött. Lecsavarozzuk a csavarokat. Kétfajta csavarral van felcsavarva, mert itt ezen a részen, itt végig, ahol maga a légszűrő van, az csillagcsavarhúzó kell hozzá, viszont hogyha ezt a másik részét is le szeretnénk csavarni, oda pedig a Trox fejű csavarhúzóra lesz szükségünk. Vagy hogyha Trox fejűt akarunk csavarozni, a T25-ös méretű kell, azzal tudjuk kicsavarni azt a hátsó részt, itt az elsőt pedig csillagcsavarhúzóval tudjuk megoldani. És akkor ezeket szépen mind kicsavarjuk. És itt található bent maga a filter.
Mondjuk, ha egymás mellé tesszük, azért látszik, hogy ez jóval koszosabb. Hát nyilván, mivel ez tiszta, ez teljesen új, a koszostól megválunk, így gyönyörűen látszik, hogy végül is tele van porral ez. Körülbelül ez egy fél év alatt lett ilyen. Fél év, talán kicsit több, 7-8 hónap kb. Akkor lett cserélve. Szóval akkor ettől most megválunk. És berakjuk az újat. De előtte ezt is azért kitörlöm, hogy azért tisztán legyen visszarakva, portól meg mindentől. Tény, hogy ez is tiszta por lesz majd, amint beindul az egész rendszer, de én jobban szeretem, hogyha valamit csinálok, akkor azt rendesen megcsinálom. Szóval most ezt áttörlöm egy kicsit. Aztán végül is a hátsó részét is levesszük a T25-össel. Úgyhogy nyomjuk. Ez, hogy látom, egy elég komoly rendszer. Itt a levegő útja. És ez itt le van zárva. Viszont ha innen kap egy nyomást, akkor lejjebb megy. És akkor lenyomódik. Érdekes. Ezt meg nem is láttam. De akkor így működik benne a téma. Szóval, akkor itt az új filter. Ennél nincs meghatározva, hogy így vagy így rakjuk be. Annyi a lényeg, hogy ez amit most látunk, ez legyen kifelé, ez pedig befelé. Aztán csak ide behelyezzük. Kicsit bejjebb nyomkodjuk, bepasszoljon a helyére. És akkor meg is van. Ezt lefordítjuk, visszarakjuk a helyére, csavar, aztán visszarakjuk csak.
Akkor lényegében el is készültünk a dologgal, kicseréltük bent a szűrőt, már csak vissza kell helyeznünk és vissza kell dugnunk ide azt a csövet, amit kihúztunk, és ennyi volt ez az egész művelet, ez nem vesz sok időt el. Mondjuk mivel én át szoktam ezeket mindig így törölni, takarítani, és kicsit több időt vesz igénybe, de ez nem kötelező. Simán ki lehet csak cserélni a szűrőt, azt visszaraktad.